Srácok, én MC Nimi vagyok, és itt lennénk a folytatással. Mindenképpen iratkozzatok fel, és nézzétek meg az előző részeket, van 3. Szóval, ja. Aztán hogy megbeszéltük, hogy lekraftolunk 2 csákányt, utána még felmegyünk. Szóval, ja. Ja, be is tölt a világ. Felmegyünk gyorsan a felszínre. Szóval, ja. Álljunk. Így. Szóval, ja. Itt hagytuk abba ugye az előző résznél. És mennyi izé van nálam. Isten. Így. Így. Aztán jön a patap, nem. Csinálja. Aztán nem érdekel, lesz ennyi botom most már. Ez itt a 2 utolsó csákány. Külcsákány, amit most így lekraftolunk, utána meg megyünk fel, szóval ja. Jó, minden megvan, de remélem eddig találunk gyémántot. És ha megint annyi sóder lesz, nem tudom mit csinálok. Jaj. Mi? Ja. Ugye közelben is van egy bánya, azt még hallottuk az előző részben. Itt a közelben van egy bánya. Jaj. Lag. Aztán, ja. Bányázgatunk. Csodálatosan szépen. A nagyban jön a tung szó. Így. Ütjük a követ. Szóval srácok, mi van veletek? Hogy vagytok? Hol vagytok? Akkor minden rendben. Ajá. Jaj. Léna. Ezt kellett egy kicsit az orrom. Így. Gyorsba. Szerintetek találunk még diamondot. Így. Gyorsan ezt így megcsináljuk. Ma a felénél van a csákány, és én nem találtam gyémánt. Ez ilyen tragikus eset, komolyan mondom. Legalább még 2-szer kéne találnunk diamondot. Itt van valahol a bánya, ez mögött, nem, akkor ez mögött. Lehet, hogy fülettem van.
Vagy most én a mások. Kis dia! Nagyon jó, nagyon szép dia ez az. Itt a dia. 2 dia, jó! 3, nagyon jó! 4 már nem lesz. Nagyon jó, vamos ezért külbázni, 4 dia. Takarodja! Nem nézhetem meg, hogy hol. Jó, még dia! Vamos, mennyi dia van itt? 5 dia. Van ott még dia. Ezt úgyis ki kell majd ütni, szóval... Csak mindegy, csak most teszek le ide most egy fákit. És sorra. Nem, ez ott már nincs. Nem baj. Legalább találtunk diát. Jó, jó, helyezgetjük itt a fákjákat. Remélem nem fog ide spónolni semmi. Mert akkor inkább erőbb rakom, és akkor... azért így már... Hát... Bányázgatunk szépen. Így. Gyorsan bányázgatunk. De még benne nézzem még fel, még 10 percre. Hát ember, ez a rész. Ja, 20-30 perc. Ez a rész, ezt így már előre elmondom. Úristen, mennyi blokk. Jó, szedjük, és eltörött. Jó. Szeszedjük ezeket is. Ilyen rakunk egy fákit. Hogy az? Ki? Menj, mondjuk ez még nem olyan sok, de... Takarodjon már, és jó, jósan kiütöm alatta a blokkot. Jó! Sikerült ez az. Sikerült akkor most minden. Nem. Tudod, jó. Ráéreztem erre. Azaz, nagyon jól ráéreztem. Nem. Nem baj. Jó.
Raftiftuf, Schleckslik. Menjünk előre, és előre, és előre, és nem hátra. Nem hátra. Piros paradicsom, nem sárga. No mi, hogy van? Én elfelejtettem ma. Annyira nagy a tung-tung-tung szahúr, hogy már elfelejtettem, hogy mekkora nagy tung-tung-tung szahúr. De ne üzengessenek már. Nagyon jó. Csináljuk gyorsba nagy diamantbányászásokat. Jöhet még nem diamantbányászás. Jó, gyorsan. Így. Mennek a nagy vájó. Redstone, stone, redstone, a stone. Redstone, a stone. A redstone az igazi stone. Így is üssük. És mi nem kell nekem? Mondjuk a rakatnyisó, de nem. Redstone, az viszont az kell nekem. Így mehetnek is a nagy bányászások tovább. Így gyorsban. Jaj. Kicsit. Így. Gyorsba. Szedjük ki. Ezeket a kis cobblestone-okat, és mindjárt felénél van. A videó is, meg a csákányom is. Utána meg már megyünk fel, nem érdekel mennyire van pár diamond, most már nem menjünk el felfele. Nem értettem, hogy eltűnünk a bányában. Szóval, ja, majd legfeljebb, majd nem megyünk. Ametiszt. De sokat érek vele. Meg redstone. De nem kell nekem, de amúgy ez nagyon jó. Vissza kell. Kidolgok, hogy 2 rakat ilyet. Aztán vissza kell ilyet. Yeah! Felvettem Saturn-4-et. Milyen menő hangja. Ja, most azt ütöttem ki. Azt nem lehet. Jó, amúgy nagyon jó viszont innenből is. Fura hangja van. De menő. De kell valamihez, akkor majd viszünk. Ez költségkenyen ki lehet ütni, mert akkor viszont. Aha, hogyne. Viszek belőle egy párat.
Na, de itt már nem lesz diamond, vagy még lehet, hogy itt a földben, de már szerintem nem. Hát ugye a redstone, és akkor innen jött el ide. Úgy már nem lesz itt a geódának ez a része. Ebből is féltek mondjuk párat. Oké, ennyi. De nem ez kell. Nem. Ez a sima bazalt. Ez a bazalt. Csóra nem kell nekem. Így. Legyen. Ebből is. Hoppá, mi történt? Na, srácok, pont jókor mehetünk is vissza. Akkor fel a felszínre. Lett 26 darab gyémántunk. Most nem sem érdekel, mert úgyis van nálam dolog. Karddal megyünk ki, mert bármi lehet fent. Azt sem emlékszem már, hogy hol jöttem le. Ja, de hát meg az első részben a lag. Én emlékszem, hogy hol jöttem be, bro. Ott a vége az a lagnak, hogy nem ennyit ástam, és fáztam, és komolyan, és nem hiszem el. Mennyi idő. Jó a kajak? Hát itt volt az első diamondunk. Hát már el is felejtettem. És kő. És nem mondod, hogy östeled, én nem. Hogy de. Szóval, ja. Ezt muszáj lesz megvárnunk, szóval ezt muszáj lesz megvárnunk. Aki elkezdett hívni erre alkotta. Ezt muszáj lesz megvárnunk itt ezt az estét. Nekem nincs ágyam. Minden. Megvárjuk itt. Van pajzsunk is. Kardunk is. Aztán nem megyek ki potyára. Hú. Ja, meg van 20 perces a videó. Ja, ha kidobom, de elmondott a szó is, hogy néz ki a földön. De menő. Redstone.
Nézzük meg, hogy néz ki az ametisztre kezdünk el, én már tudom, hogy lesz a világít. Ez nagyon menő. Nem forrán. De ez is milyen menő, nézd már ki az ametiszt. És a blokk. Az úgy néz ki, mint egy blokk. Ne! Az is az ametiszt. Nekem kell az ametiszt. Kéne egy réz, és akkor tapcső. És akkor bum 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 bini guzini. Bini guzini. Majd jelentkezem, szerintem majd, ha ilyen nappal felé jár az idő, aztán na csőztök, ugye itt vagyok, jelentkeztem újra, már nappalodik. Hát már kinappalodott. Ja, nem kővel építünk, hát össze itt meg kellene azért. Remélem nem egy creeper fog fogadni. Itt egy mini boci. Újra kint. Itt kint a felszínen, yeah. Errefele itt egy lavafolyás. De akkor nem erre jövünk. Ott leesett egy zombi, vagy éppen elégett. Nem. Az Endernek azok nagyon jól néznek kívülről. Módban, de... Nem gáfol meg minket. Abban... Se az Enderman sem mondta, hogy haladjunk. Ó, itt vagyunk egy ilyen kis szépíkék helyen. Összetek amúgy tartonozni, szóval... Én most így feljöttem ide, így a falra, aztán így leszek torzom. Aztán meg fürkészük a tájat, hogy mi van itt, meg hogy nincs van a táj. Merre, hova, merre. Arra kő, réz, és arra táj, szóval menjünk arra, és ne erre az utcán. Szétfele. Gond van. Ne, hogyan jövök le? Ne, várjunk egy kicsit. Ja, tudja, honnan visszajöttem. Úristenre ment a kajacsíkon, meg fogok halni. És nincsen nálam kaja? Nem áll. Adjál már almát, he. Mondom, almát adjál. És mit fog adni, mert ez szeplinget, igen. Almát akarok. Halló. Alma. Adjál már egy pára. Jó, mindegy. Ott egy síp.
vagyunk. Sheep kill me and kill me. Sheep kill you. Ha ha ha. Yes, sheep hús. Ez az, add ide. Ne, legalább lejutottunk, szóval mehetünk el arrafele. Ennek a kajája 4-től, szóval még terítség is lesz rajta. De ne ezt dobja már ki, ember. Majd megeszem, ha akarom. The chicken. The banana. The chicken, banana. Kéne még fehér bárány, vagy valami szín. Nem kell. Mi? Hol tűnt a csákány? Mindig. Kéne nekem bori. De nagyon. Bori kéne a legjobban. Adjál nekem egy utat. Nem csak burándozik a szél. Nekem nem ilyen kéne, hanem mondjuk bárány. PLSB, ember, azt jól látom, hogy itt egy sötét dögy és bárány, ez az. Adjál húst is, és izét is. Jó, ennek felépítünk a tetején, ennek nagyon-nagyon-nagyon kell a szaplingje. Szóval, ja, már ennek nagyon-nagyon kell a szaplingje. Ebből 4-et kell összesen összeszerezni. És ez ritkán dob szeplinget, és ott van még egy fenyőszobályom is. Ember, adjon már szeplinget! Ez is. Nem, akkor ez. Akkor. Ember, ezek szivatnak. Ha adjon már szeplinget! Végre ott van egy. Fogadni, mert mindent tudom felvenni pontosan. De ha kidobom ezt a 60 000 kavakőt, akkor fel tudom szedni. És jött a hatívnyi ütögetés, hogy jöjjön a sok szempling, mert ezt nagyon szeretem, ezt a fajtát. Aztán jöhet is a szempling belőle, de ebből 4 kell, és 4-et nagyon hosszú idő összeszedni, és én erre izélem az időmet, meg van még egy. Csak 2 kell. Adjon már, és ebbe találtam meg az új bejön, ahogy innen láttam, hogy ott vannak fenyőfák, szóval arra nem jöjjön. Adjon PLS Zeplinget. Mennyi van? 2, ugye? Tudom, milyen lesz még Zeppelin utána. Megyek is ki is köszönöm. Ember, adjál már egy Zeppelinget. Ez nem ad Zeppelinget, és bot. Legkevésbé kell bot.
Adjál almát! Yeah! Almi. Oh. Ez az alma. Bot, azt nem veszem fel, mert nem kell. Sapling ez az. És én itt ki is köszönök. Mi van, hogy itt volt végig egy sapling? Mindegy. Köszönöm meg a tekintettel. Csőztök, srácok! Én MC Nimi voltam. Majd jövök a következő videóval, és vándorlunk. Na csőztök!